Tovább csúszhat a hármas metró felújítása. A fejlesztési minisztérium ugyanis aggályosnak találta a metrópótló busztender kiírást, ezért a közbeszerzési döntőbizottsághoz fordultak, ahol végül felfüggesztették a tendert. A DK szerint a Fidesz gazdasági érdekei állnak a háttérben. A hármas metró első felújított szerelvényét mutatja újságíróknak a BKV vezérigazgatója. Egyelőre a Kőír utcai telephelyen áll, de a tesztek után akár már márciusban utasokat is szállíthat. A BKV összesen 222 metrókocsi felújítására kötött szerződést. A szerelvények a hármas metróvonal felújításával párhuzamosan érkeznek majd 2018 végéig. A metróvonal rekonstrukciója azonban folyamatosan csúszik. A legutolsó információk szerint márciusban kezdődött volna a felújítás, most azonban újabb fordulat állt be az ügyben. Kiderült, hogy a közbeszerzési döntőbizottság felfüggesztette a hármas metró felújítása idejére kiírt metrópótló busztendert. Magas Eszták Miklós nemzeti fejlesztési miniszter támadta meg a pályázati eljárást. Az ATV híradónak eljuttatott közlemény szerint a fejlesztési minisztérium álláspontja szerint a BKK ZRT úgy határozta meg az adott közbeszerzési eljárás feltételeit, hogy azzal kizárta a közbeszerzési versenyből az állami tulajdonú gazdasági szereplőket. A közlemény szerint előnyben kell részesíteni a magyar cégeket. A hírt megszellőztető index.hu viszont arról ír, hogy a háttérben az állhat, hogy a miniszter által támogatott Volánbusz nem felelt meg a határidős feltételeknek, így esélyesen volt nyerni a tenderen. A DK szerint is gazdasági érdekek állhatnak a háttérben. Jó lenne egyszer megtudni, hogy Sesták Miklóst zsebébe mennyi alkotmányos költség mehet ezért a megtámadásért, illetve jó lenne tudni azt, hogy az Orbán kormány mennyi kenőpénzért cserébe árulja el a budapestieket. A BKV vezérigazgatója szerint nem kell attól tartani, hogy emiatt csúszna a felújítás. Én azt gondolom, hogy ez nem megfúrás, hanem egyeztetések vannak, és én reményeim szerint a metrópótló buszok határidőre ide fognak érkezni. A metró felújítás közbeni buszpótlásról hónapok óta megy a vita. Először 150 busz vásárlásáról döntött a főváros. A pályázat le is zajlott, már a szerződést is megkötötték lengyel buszokra. Kormánynyomásra azonban leállították a folyamatot, és a buszpótlás teljes kiszervezése mellett döntöttek, amelyre újabb pályázatot írtak ki. Ezt fúrták most meg. Az ügy érdekessége, hogy a kormány által támogatott tendert most éppen egy kormánytag kérdőjelezte meg.